10 perc múlva, 4 órakor Honda Civic Négen fotózás az sfphotos.hu stand mögötti füves területen. Oda lehet majd felsorakozni. A mai remek Honda találkozót köszönjük a Draginci.hu-nak és a Honda Hungary-nek. Nélkülük és természetesen nélkületek ez a remek nagyszerű találkozó nem jöhetett volna létre. Köszönet még a Vektor Kft-nek, a Restánszerviz.hu-nak, a Dögli.5rc.eu-nak, a Honda Pólónak és a Kártári.hu-nak, és természetesen a Petronasnak,